Köszönöm szépen, Tóbrános Ilasszony, tisztelt képviselőtestület, nem szoktam élni a visszaélni a napi rendeleti felszólalás lehetőségével, de most a tehetetlenségi érzetem oly fokra jutott, hogy mégis a kérni szeretnék ezzel a lehetőséggel. Öt olyan problémát szeretnék felvetni, ami részben a körzetemet, részben az nagyon a városi részét is érinti, és amelyek megoldásával eddigben sikerült előrejutnunk. Az első Vegyes utca járda megépítése. Azt szeretném megkérdezni, hogy ebből a három évvel ezelőtti városi közmunkaprogram a szereplő projektből mikor lesz végre megvalósult járda. Nem utoljára emlékezetem szerint augusztus elején volt egy helyszíni bejárás, ahol a önkormányzati kollégák jelezték, hogy a következő héten fel fognak vonulni és kezdik a munkát. Most ez azóta se történt meg. Ez rendszeresen egy negyedévente elhúzik, úgyhogy csak szeretnék valamiféle visszajelzést kapni, hogy ez a három évvel ezelőtti esencia mikor fog megoldulni. Én folyamatosan arra tájékoztatom a, bocsánat a kifejezését, ügyítem a Fegyelmes Ékszerűen, már pedig indulni fog ez a fejlesztés. És hát egyszerűen inkább most már kellemetlen helyzetben, mert hazudnak tartanak, nagyon rosszul jön a szervezetet. A második probléma, szintén elhangzott már képviselőtestület előtt is, ez az egyik számítógépes kapcsolatban tévés szolgáltatónak a jól leszett indítelme a Rádai lakótelep és a belvárosban lévő hálózat fejlesztési problematikája. Ez is tavaly épült meg. Egy éve eltelt úgy, hogy bizonyos földmunkák elvégzésre kerültek, bizonyos csövek befektetésre kerültek, a bekötés és ennek a munkának a befejezésével nem került sor. Csőcsompok lógnak ki ezekből az árkokból. A legextrémebb példa a Kávé utca és a Rákóczi utca sarkán, ahol tényleg hónapok óta ott van földmunkatlanul, hozzáérintettem ez a bizonyos bontás. Azt gondolom, hogy valaki elmondott engedélyt, valaki felel ezért, hogy a városban kialudt ilyen típusú bontásoknak a befejezésért és helyreállításáért tegyenek, történjenek lépések. Nagy tisztelettel szeretném kérdezni, hogy ki ezért a felelős, mikor lesz ennek a munkának vége, egyszerűen tűnhetetlen az, hogy semmi nem történik hónapok után az ügyben. A harmadik probléma, ezt is felvetettem már, a valós étterem előtti közterületnek a baleset veszélyes helyzetek. Ez a Hébervári utca és a Rákóczi utca kereszteződése. Évek óta kezdeményezem, ez egy nem tudom kinek a tulajdonában lévő ingatlan előtti közterületnek a helyzete, beláthatatlan és a vecik, nem csak baleset, hanem életveszélyes ez a kanyar. Kérem az önkormányzat hatékony fellépését, hogy segítsen megoldani ezt a problémát. Ennek az én mozgástere lehetősége erre elégtelen. Azokra is így van, és az állapotok csak rosszabbodnak. Úgyhogy nagy tisztelettel szeretném megkérdezni, hogy megkérne a város vezetés hatékony fellépését, hogy ez a probléma haladéktalanul szűnjön meg. A negyedik, amit szeretnék felvetni, ezt a saját példáimnak mondom, de szerintem a városban máshol is van ilyen, hogy nem csak üres elhagyott tehetek vannak, hanem mezőgazdasági művelési ingatlanok is a területen. Nekem ilyen területen van a Török utcán, ilyen területen van a Rendő utcán, tehát ezek a külső területek. Megkockáztatom, hogy a Rendő utcán, ahol ugye telkeket szoktunk kiosztani, nem néztem meg, talán egy önkormányzati telkek is vannak. Elhanyagolt, sok helyen paradafűvel fertőző területek vannak. A lakosság könyörög, hogy segítsük megoldani, mert a paradafű éppen ezekben a hetekben a gúnyázása kapcsán nagyon sok aktivitál. Hogy szeretném megkérdezni, nyilván nem a föltétlen városvezetés, hanem a hivatala dolga, hogy a köztövet felügyelőkkel, hatósági eszközökkel mit tudunk, mit kívánunk tenni annak érdekében, hogy az ingatlan tulajdonosok az ilyen típusú karbantartási kötelezettségeiknek tegyenek eleget, egyszerűen lehetetlen helyzetek vannak, nem külterületen, a város belterületén. És az utolsó probléma, amit felvetnék, ez a klasszikus csatlakozó akvaferőknek a problémája, amikor szintén a húzódó ügyek. Megutoljára emlékezetem szerint talán tavasszal volt összehívva a képviselő testület, egy informális megbeszélésre a szolgáltatók is itt voltak, sajnos a város vezetői közül senki nem tudott ezen ott lenni. Ott az az ígéret hangzott el, hogy lesz kiállom egy bejárás, és tényleg végignézzük, próbáljuk szakaszolni, hogy van egy nagyon forgalmas, akarok
növekszének a problémát, kevésbé súlyos problémát. Tehát elindul egy megoldás különös tekintettel a szennyvíz beruházásnak, a főtartási időszakának a végén az elkezdődete miatt. Engem senki nem keveset kezükbe, és ahogy én érzékelem nekem az esztél például mind a Szép utca, ahol szerintem talán legsúlyosabb a városban a helyzet, hogy semmiféle megoldás de se tovább, se tovább előtt se idén nem történt. Szeretném megkérdezni, hogy mi az elképzelése a város vezetőinek a tekintetben, hogy ezt a problémát még addig oldjuk meg, ameddig itt az ötéves önkéntes időszak nem tűnik meg, és nem tűnnek ezek a kételezők, akiknek dolga lenne ezeket a helyreállításokat megcsinálni. Ez a probléma azért alakult ilyen markással, mert valamikor valamilyen ok miatt, általán érthetetlen ok miatt hozzájönnek ezekhez az oktákhoz, kibontották és újra szalkozták. Nem volt megfelelő tömörítés, olyan minőségű, silány minőségű munkát csináltak, ami szerintem elfogadhatatlan és nem lehet valószínűleg átvenni. Ezek a helyzetek tovább rontottak. Nyilván más képviselő a saját közvetőből tudnánk sorolni a hasonló problémákat, én most a példakedvét mondtam a Szép utcai lévőt. Úgyhogy én odaadom polgármester azt, hogy a polgármesternek ezt a rövid listámat, az a problémám először, segítséget szeretnék kérni. Tehát itt én úgy érzem, hogy az én mozgásterem elég beszűkült ebben, hogy ezek megoldását én elvégezni tudjam, és olyanokat hallok, hogy aláírási gyűjtéseket szerveznek itt a képviselőkkel szemben, hogy nem dolgoznak. Én azt gondolom, hogy nem feltétlenül a képviselőkön kell levelni azt, hogy valaki, akinek ez dolga és hivatalos kötelezettség lenne, van munkát végez, én segítséget szeretnék kérni, hogy ezek tényleg oldódjanak meg, fontos a város szempontjából. Köszönöm szépen! Néhány gondolat elsősorban a szennyvízberuházással kapcsolatosan. Valóban tapasztaljuk azt most az utcafórumokon is, hogy ezzel kapcsolatosan nyilván a karbantartási, javítási időszakban, fenntartási időszakban felmerülnek olyan az eredeti állapot helyreállításának hiányosságai, amelyeket mi folyamatosan a kivitelező felé természetesen lejelentünk. Mivel az elmúlt időszakban elég sok ilyen visszajelzés érkezett hozzánk, ezért a következő testületülése már a mai napon szerettük volna a kivitelezőt meghívni. A mai napon nem tudnak részt venni, viszont a következő képviselő testületülésen személyesen is feltegyük nekik ezeket a kérdéseket. Azt tudni kell, hogy a szennyvíz beruházás garanciális javítása 2019. októberéig tartanak. Nyilván azonban a hivatal minden egyes munkatársa, akik ezért felelősek, hogy ebben az ügyben munkatársként jelen vannak, hogy azokat a hiba bejelentéseket, amik eljutnak hozzánk, ezeket továbbítsuk a kivitelező felé, és természetesen vizsgáljuk azt, hogy ezek a karbantartások, javítások ténylegesen megtörténnek-e. Ezeket mi mindig megkapjuk, ez megtekinthető egyébként itt a műszaki csoportnál, hogy melyek azok, amelyekben az elmúlt időszakban a garanciás javítások keretében megtörténtek. Ide hozzánk, ha beérkezik bejelentésként ezeknek a problémáknak az ügye, akkor természetesen ezt továbbítjuk. A fenntartási időszak, mint említettem, 2019. októberig tart, ezt követően lehetséges a garanciális keretnek a leírása és további fejlesztéseknek a megvalósítása ebben. Nyilván a képviselő dolga az, hogy a saját adott település részében a problémákat összegyűjtse, és ezeket akár az alpolgármester, polgármester vagy a hivatal munkatársa, de inkább azt mondom, hogy a polgármester, alpolgármester felé megnyújtsa. Én ezt nagy tisztelettel köszönöm meg képviselő úrnak, hogy ezt most irányba is bejött, és természetesen kezdve fogjuk ezeket a problémákat. És akkor megkérem a két vezető kollégámat, hogy ők is a további felmerülő problémákat. Tisztelt képviselő, a két dolgot tudok reagálni, a két dolgot szeretnék reagálni. Az egyik az a Maros étteremnél. Két nap előtt egy tojást kívántunk, hogyha van egy probléma, azt menjünk is kölcsön és nézzük meg, és akkor valósan fogjuk záros határidő belül. Mi azt mondod, hogy kezdve megoldott, ha nem, akkor beszéljük meg is, akkor ezt valósan fogjuk. A Vermes utca járna, nyilván ez egy stratunkári pusztalat volt számunkra,
ezt a létszám, mert már nagyon sokszor beszéltem, minket nagyon megkapasztott ebben a helyzetben, a közös megoldást keresi az önkormányzattal, ennek a kérdés az, hogy külső vállalkozó szeretné segítségül bevonni ebbe, és Zsolt meg fogja tudni erősíteni, hogy az ősszel szeretnénk sok kerülteni. Két tudom, hogy sokszor volt már, sokszor, sokkal tár idő, de a külső segítségül azt mondom, hogy ez is tud valósulni. Tiszteltem, és azt a tisztelt képviselőtestület, az első, amire szeretnék válaszolni, a csatoló felnapok. A múlt héten az OEP-re volt előbb egy megbeszélésünk, és ott majdnem mi testetéshez kettük volna meghívni a képviselőket, akadályoztatók voltak. Ezzel a következő képviselőtestület ülésre személyesen megjelen az OEP konzorcium részéről képviselő, és beszámolott a toleranciális javításoknak a helyzetéről. De előzetesen 10-12 napon belül küld egy írásos tájékoztatót is ezzel kapcsolatosan, amit kérve tudunk adni a képviselőraknak. Az Invitel beruházása, ezt tényes valóták tavaszot elhúzódik, több alvállalkozó dolgozik Makon, az alvállalkozók egy része az alépítményeket építik ki, és amit a csövek kiállnak, most a talajban azok a fűzőaknáknak a helyén lesz, és egy másik alvállalkozó fűzi be a optikai kábeleket. A kivitelező részéről azt ígéret adta, hogy november elejéig az összes ilyen talajú munkákat elvégzi, és a helyrejutást is befejezi. A Verebes utca, tehát a Verebes utca, tehát én is volna augusztus hónap végre, akkor lehányban kint volna személyesen megbeszélni a képviselővel az utcát végmérték. Olyan mértékű munka, ami a személyállomány most csökkenése miatt muszáj külső vállalkozóknak a bevonása, és erre várunk az ajánlatán például ilyen segítséget tudjuk ennek a befejezésére. Köszönöm szépen!